A Frötmaningi szélturbina. Mivel nagyon szép volt az idő, tettem egy kis kirándulást erre, és egyáltalán nem voltam egyedül. Akkor lássuk a táblákat, amikkel összefutottam. Ez volt az első, arról szól, hogy augusztusig rekultiválják a területet. Ezek alapján nem is meglepő a következő. Tudni illik, itten depónia van, és abból jön a depónigáz. Ezt a táblát többször is láttam, de végül megtaláltam a hozzátartozó lámpával együtt is. Tanulság: 30 méteres turbinalapátokról sok jég tud leesni. Újabb sztárfotó a bringámról, nagyon jól néz ki, és a szélturbináról, ami tényleg a helyiek egy kedvenc kirándulóhelye, úgy tapasztaltam. Biztos azért is, mert látszik innen ez, amit később megnéztem távcsővel is, úgyhogy most már az is tudja, hogy miről van szó, aki eddig nem tudta. De a horizont túloldalán is nevezetes épületek magasodnak, ezt is megnéztem távcsőben. De látszik a szeméten nőtt különleges vegetáció mögött a szennyvíztisztító telep, ami szintén mellettem van, itt van róla még egy kép, de nem kell megijedni, ilyen 500 méterre lakom tőle, és köztünk erdő van a védőtávolságban. Na de nem ezért vagyunk itt, lássunk néhány képet magáról a szélturbináról. Érdemes megfigyelni az alján a zöld festést, ami átmenetet képez az ég és a föld színei között. Időközben elrepült fölöttem az Süddeutsche Zeitung léghajója is. A szélturbináról pedig azt lehet tudni, hogy amellett, hogy szép, 1,5 megawattot termel maximum, és állíthatóak a lapátszögei, valamint manuálisan állítják be mindig a széliránynak megfelelően. Ezeket és hasonló okosságokat lehet megtudni erről a tábláról, például, hogy hány órát dolgozott már eddig a turbina, és az alatt mennyi energiát termelt meg nekünk. Amint látjátok, közben elállt a szél, leállt a turbina, úgyhogy végül én is lejöttem a hegyről, ezzel a képpel búcsúzom, itt a már szinte merőlegesre állított lapátszögek látszanak, mivel ugye elállt a szél, és valószínűleg ez az az állásszög, aminél a legjobban el tud indulni a turbina. Remélem mindenki sokat tanult, viszlát!